Hiába alakultam át, és hiába gondolt engem egy idő után már mindenki egy ugyanolyan férfinak, mint bárki mást, az irataim azok ezzel ellentétesek voltak. Leülök az orvosnál, kell mondjuk másfél órát várni a soromra, és ahányszor nyílik az ajtó, ilyen gyomorgörcsön van, hogy mikor fogják kikiabálni azt a női nevet, ami nem vagyok. Azt, hogy nemileg is más vagyok, meg máshogy is kapcsolódom másokhoz, ez így amióta az eszemet tudom, így volt. Egyébként később, mikor már megfogalmaztam, hogy transznemű vagyok, akkor eszembe is jutott az, hogy például az egyik első emlékem, hogy bölcsödében mondták nekem, hogy milyen szép kislány vagy, és akkor kaptam egy dürohamot, hogy nem vagyok kislány. A transznemű ember az bárki, olyan valaki, akinek a nemi identitása nem vagy nem teljesen egyezik meg azzal, ahogy a születésekor meghatározták a nemi hovatartozását. Változó volt az, hogy egyébként ezt mennyire ismertem el saját magamnak éppen, mert ott volt azért mindig a beilleszkedés iránti vágy. Sokáig éltem úgy, hogy nagyon feszengtem a testi tulajdonságaim miatt. Például nem tudtam zuhanyozni, mert hogy annyira diszkomfortos voltam a mellkasommal, de igazából én ezt annyira próbáltam a mélybe tartani, hogy tényleg csak azt éreztem, hogy ilyen pánik jön rám, ha ezzel szembesülnöm kell. Meg hogy valahogy így mindig arcul csap ez a látvány, ami fogad, meg valahogy nem erre számítanék zsigerileg. De hogy az első az az, hogy tudatosítani kellett azt, hogy igazából fizikailag mi zavar, és aztán ennél egy tágabb kontextus az, hogy igen, ez a transzneműséggel együtt járó diszfória. Mert egyébként nem minden transznemű embernek van pontosan ugyanolyan testi diszfóriája, ez nagyban különbözik. 21 évesen coming out-oltam szerintem a barátaim nagy részének, aztán a családomnak is. És akkor onnantól én már elhatároztam, hogy ezt végig fogom csinálni. Társadalmilag és szociálisan, meg hogy az orvosi részét. Egy mellkas rekonstrukciós műtét volt az első. Mivel a műtét előtt nem szabad ezt a hormoncserét így elkezdeni, vagy így folytatni, ezért utána kezdtem el. Én egy suliban tanítottam, osztályom is volt, tehát osztályfőnök voltam. Napról napra, ahogy mentem be, és nem tudom, mutált a hangom, meg nőtt az arcszőrzetem, ezt így nyomon lehetett követni a gyerekek, meg mindenki által, hogy ez hogyan történik. Viszont szerencsére nekem a munkahelyem az ilyen nagyon-nagyon támogató volt, és például nekem a szociális tranzíció része, az már úgy megvolt a munkahelyen, hogy a belépésem az úgy történt meg. Tehát engem azon a néven ismert ott mindenki. Szerintem nem is tudta senki sem, hogy mi van az igazolványomban, mert az e-mail címem is az volt, tehát hogy mindenki úgy ismert engem, Balta Flórisként, ahogyan én a coming out-om óta, 21 éves korom óta bemutatkoztam mindenütt. Szülők voltak, akiknek nem tetszett, hogy ez van. Meg bejött a propagandatörvény, és abban egy olyan megfogalmazás volt, hogy megjeleníti az azonos nemű kapcsolatokat, meg a születési nemnek a megváltoztatását, és akkor ugye volt, akinek az volt a véleménye, hogy ezzel az átalakulással már ez megjelenik. Tehát, hogyha én kiállok tanítani, és látható, hogy nem úgy nézek ki, mint egy hónapja, akkor megjelenítem a transzneműséget. Én azt gondolom azért, hogy a létezést azt nem lehet betiltani. Magyarországon volt erre egy működő rendszer, hogy elvárták először a hivatalos iratoknak a cseréjét, tehát a nemnek és a névnek a helyesbítését, és utána lehetett orvosi ellátásokért folyamodni. Sajnos a 33-as paragrafus óta ez a nem jogi elismerése, nem és névváltoztatás, ez nem elérhető. A transznemű embereknek a nem és névváltoztatása az egy bonyolult és hosszú folyamat, aminek része egy lelki, egy egészségügyi és egy jogi tranzíció, és ez utóbbit tette lehetetlenné a magyar állam 2020 májusában. Mert 2 ügyben elmarasztalta a Strasbourgi Emberi Jogi Bíróság a magyar államot. Egyrészt arra hivatkozva, hogy nem biztosítja a gyors, átlátható és mindenki számára hozzáférhető nem jogi elismerés eljárását. A magyar állam ezekhez az ügyekhez úgy viszonyul, hogy a hatóságok, bíróságok által megítélt jóvátételt, kártérítés összegét kifizeti,
egyéb iránt pedig nem foglalkozik a bíróság egyéb megállapításaival, ami azt jelenti, hogy nem hajtja végre a bírósági ítéleteket. 2022-es a kutatás, amikor megállapították, hogy 81%-át a strasbourgi ítéleteknek a magyar állam nem hajtja végre. Hiába alakultam át, és hiába gondolt engem egy idő után már mindenki egy ugyanolyan férfinak, mint bárki mást, az irataim azok ezzel ellentétesek voltak. Leülök az orvosnál, kell mondjuk másfél órát várni a soromra, és ahányszor nyílik az ajtó, ilyen gyomorgörcsön van, hogy mikor fogják kikiabálni azt a női nevet, ami nem vagyok. Az, hogy felszállok a vonatra, kedvezményre jogosító iratokkal, és akkor mindenki előtt a kalauzkérdőre fog vonni, hogy én valaki másnak a kedvezményével utazom. Az, hogy elmegyek a bankba befizetni a saját számlámra pénzt, és akkor így feltartja az igazolványomat az ügyintéző, hogy komolyan gondolom-e, hogy ez az enyém. Ezek ilyen nagyon-nagyon kellemetlen, meg megalázó helyzetek, amik mindennapi szorongással, stresszel járnak, tényleg az ember úgy érzi, hogy zaklatják. Tényleg elő is fordul, hogy zaklatják, tehát van olyan, hogy abszolút túllépi a hatáskörét az, aki a másik oldalon van, és hát az emberek folyamatos stresszben élnek. Transzként nagyon sokáig küzdöttem az önelfogadással is, meg önmagam elfogadtatásával is, és ez meg is marad folyamatosan az emberben élete végéig, de hogy már tudom ezt onnan nézni, hogy mondjuk én mennyit dolgoztam azért, hogy egy önazonos életet élhessek, és hogy mások annak lássanak, aminek én érzem magam, és tanulok erre büszkének lenni, mert hogy azért ez egy jó ilyen mentális védőháló, ha az ember büszke tud ezekre a dolgokra lenni. A fizikus szakot végeztem először, tehát elméleti fizika és csillagászat irányban képeztem magam, kutatónak készültem sokáig, és volt egy ilyen gondolatom, hogy én valami segítő dolgot szeretnék végezni, és akkor elmentem állatorvosi egyetemre, és akkor állatorvos doktori végzettséget szereztem, és hogy állatorvosként mindenki csak a iratokban szereplő nevével tud praktizálni, ez kerül az állatorvosi bélyegzőre. Ez mindenhol ott van, ha egy oltási könyvet lepecsételünk, ha egy receptet írunk, és gyakorlatilag úgy tudtam volna csak praktizálni, hogy a külsőm és ezek között az adatok között egy folyamatos ellentmondás van. És egyébként én nem csak azt érzem ebben megalázónak, hogy elmondják rólam, ha szeretném, hanem hogy én transznemű vagyok. Tehát, hogy most elmondom, bárkinek egyébként elmondom, csak én szeretnék dönteni róla. De az is megalázó, hogy az állam így életbe tartja az embereknek egy ilyen alter egóját, amíg nem mi vagyunk. És hogy ez egy ilyen nagyon alapvető dolog lenne, hogy ha legyünk azok, akik vagyunk, amit ugye a tények mutatnak is.